zongoraművész vagyok 30 éve. A gyermekem megkapta a diplomáját, és azt szerettük volna megünnepelni. Jó előre asztalt foglaltunk az étteremben, telefonon. Érkezésünkkor a főpincér nem engedett be minket, mondván nem találja a foglalásunkat a rendszerben. Azt mondta, biztosan rossz helyre jöttünk. Láttuk, hogy teljesen üres az étterem, kérdeztük, hogy nem ülhetnénk be. Azt mondta, hogy mindegyik asztal le van foglalva. Szerettünk volna egy italt meginni a bárpultnál, és köszöntőt mondani a gyermekem egyetemi tanulmányának sikeres befejezése alkalmából. Arra hivatkoztak, hogy az állófogyasztás nincs, és megtagadták a kiszolgálásunkat. A jelenetet felvette a másik gyermekem. A filmet mellékeltem az egyenlő bánásmód hatósághoz beadott panaszhoz, bár az étterem alkalmazottai kifejezetten megtiltották a képfelvétel használatát. Benyújtottam a hatóságnak a telefonhívásaink listáját, amely tartalmazza az étterem által fogadott hívásokat. Kértem a hatóságot, indítson eljárást az étterem ellen, mert úgy éreztük, hogy a cigány származásunk miatt diszkrimináció ért bennünket. A fentiek alapján eljárást lehet indítani olyan szolgáltatókkal szemben is, akik más védett tulajdonság, például női nemhez tartozás, fogyatékosság, vagyoni helyzet, szexuális irányultság, vagy kor miatt tagadják meg valamely szolgáltatás nyújtását, vagy az adott szolgáltatást rosszabb minőségben nyújtják az ilyen tulajdonsággal rendelkezők részére. Az eljárás alá vont társaság képviselője azzal védekezett, hogy tévedés történt, az asztalfoglalást az étterem munkatársa tévesen másik napra vizsgálta meg. Hivatkozott arra is, hogy megalapozatlan a cigány származással összefüggésbe hozni az étterem eljárását és az alkalmazott magatartását, hiszen egy korábbi időszakban az étterem is szolgáltatott cigányzenét. A hatóság felszólította az éttermet üzemeltető gazdasági társaságot az esemény napjára rögzített asztalfoglalások, valamint az esemény időtartamában feladott rendelések és egyéb szolgáltatás nyújtások bemutatására. A hatóság a becsatolt iratok alapján megállapította, hogy a kérelem megalapozott, a panaszossal összehasonlítható helyzetben lévő éttermi vendégek mindegyike igénybe vehette az étterem szolgáltatásait, kizárólag a panaszost és családját utasította el az étterem személyzete. A dokumentumokból megállapítható volt a kérelmező által jelzett napon a megfelelő időpontra berögzített asztalfoglalás ténye is. Eljárás alá vont társaság képviselője elismerte a jogsértést, ezért nem került sor a bizonyítás során tesztelésre. A diszkriminációnak gyakran nincs szemtanúja. A hatóság az ilyen ügyekben tesztelőkkel rekonstruálja a bepanaszolt esetet, és így szerez bizonyítékot a hátrányos megkülönböztetésre. A tesztelés hasonlít a fogyasztóvédelmi eljárásból ismert próbavásárlásra. A hatóság eljárásában például roma származású tesztelő jelentkezik a bepanaszolt cégeknél álláshirdetésre, mások kereskedelmi vagy vendéglátó egységekbe próbálnak bejutni babakocsival, vakvezető kutyával. Az eset kimeneteléről jegyzőkönyv készül, a tesztelők az eljárásban tanúként vesznek részt. Az egyenlő bánásmód követelménye kiterjed minden jogviszonyra, amelyben ügyfélforgalom számára nyitva álló helységben szolgáltatást nyújtanak vagy árut forgalmaznak. A hatóság az eljárás alá vont éttermet eltiltotta a jövőbeni jogsértéstől, és bírságot szabott ki. Elrendelte a felek beazonosítható adatai nélkül a határozat közzétételét az étterem és a hatóság honlapján. A közzététel elrendelése a megelőzést szolgálja, mert lehetővé teszi a döntés széleskörű megismerését egyéb érintettek számára is. Folyami hajóra meghirdetett állásra szerettem volna jelentkezni, amit egy külföldi cég hirdetett meg egy magyar munkaerő közvetítő cégen keresztül. A pályázat egyetlen feltétele az angol nyelvtudás volt. Ez semmi problémát nem jelentett nekem, jól beszélek angolul, hiszen dolgoztam már hasonló munkakörben korábban is. Megkeresésemre írásban azt a választ kaptam, hogy pusztán az életkorom miatt a pályázatommal nem tudnak érdemben foglalkozni. Munkaköri alkalmasságomat nem vizsgálták, pusztán a becsatolt pályázati anyagomban látható életkorom miatt utasítottak vissza. Az egyenlő bánásmód hatósághoz fordultam. Kértem, vizsgálják meg a munkaerő közvetítő gyakorlatát, hiszen hátrányosan különböztettek meg az életkorom miatt, e-mailekkel a hatóságnak ezt igazolni is tudom, az elutasításom egyetlen oka az életkorom volt. A
hatóság értesítette a munkaerő közvetítő céget, hogy eljárást indít ellene. A cég a kérelemben foglaltakat nem cáfolta, ám védekezésében előadta, hogy az alkalmazási feltételeket a külföldi partnercégek szabják meg. A hajót üzemeltető munkáltatók tapasztalata szerint az ilyen jellegű megterhelést kizárólag a fiatal, 35 év alatti korosztály tagjai képesek elviselni. Ennek megfelelően a panaszost csupán a kudarc élményétől kívánták megóvni, és ezért nem foglalkoztak érdemben a kérésével. A hatóság a becsatolt iratok alapján megállapította, hogy a kérelem megalapozott, a panaszossal összehasonlítható helyzetben lévő jelentkezők közül ugyanis kizárólag a fiatalabbaknak volt esélye arra, hogy egyáltalán kiközvetítsék. Az egyenlő bánásmód követelményét köteles megtartani mindenki, aki előre meg nem határozott személyek számára szerződés kötésére ajánlatot tesz, vagy ajánlattételre felhív. Ebben az ügyben a hatóság megállapította, hogy az álláshirdetések nem tartalmaztak életkori feltételt, tehát nem voltak diszkriminatívak. Az egyenlő bánásmód követelményét az eljárás alá vont, a szolgáltatás nyújtás során köteles megtartani. Ez alól abban az esetben sem mentesül, ha a megkülönböztető feltételeket a megbízói nevében alkalmazza. A hatóság a munkaerő közvetítő céget eltiltotta a jövőbeni jogsértéstől, valamint elrendelte a határozat anonimizált formájának közzétételét a hatóság, illetve a cég weboldalán. A közzététel egyrészt a fokozatosság elvét, másrészt pedig a prevenció, a megelőzés szempontjait szolgálta. Ebben az ügyben fontos körülmény volt, hogy a diszkrimináló cég fő tevékenységként üzletszerűen foglalkozott munkaerőközvetítéssel, mert a foglalkoztatás területén a hátrányos megkülönböztetés tilalmát fokozottan kell figyelembe vennie. Azért nyújtottam be panaszt a hatósághoz, mert egy gyógyszertárba nem engedtek be babakocsival. A szolgáltatók és egyéb közintézmények számára nem egyértelmű, hogy hátrányos megkülönböztetést jelent, ha a babakocsival érkező szülőt különböző indokokkal tönkreteszi a parkettát, illetve a babakocsi kiváló eszköz arra, hogy árut lopjanak ki az üzletből, stb. Kitiltják az épületből. Értetlenül álltam a helyzet előtt. Joggal merült fel bennem a kérdés, hogy a gyermeket a karomon vigyem be a gyógyszertárba és úgy álljak hosszú percekig sorba, miközben a babakocsit kint hagyom őrizetlenül. Az a megoldás viszont, hogy a gyermekemet kint hagyom a babakocsiban felügyelet nélkül, teljes mértékben elutasítottam. A gyógyszertárban azt mondták, hogy az ügyeleti ablaknál megkapom a megvásárolni kívánt terméket. Viszont én több mindent szerettem volna venni, meg is nézni a kínálatot, ugyanúgy, mint bárki más. Az egyenlő bánásmód hatósághoz azért fordultam, mert az anyaságom miatt diszkrimináció ért. Az ilyen esetben is van lehetősége az eljárás alávontnak, hogy kimentse magát. Ilyen indok lehet például, ha a babakocsi betolását az üzletbe azért nem teszik lehetővé, mert helyszűke miatt arra nincs lehetőség. Az egyenlő bánásmód hatóság ebben az ügyben a területileg illetékes ANTS álláspontját is beszerezte arról, hogy a patika jogosan tiltotta-e meg a belépést a babakocsival. A hivatal arról tájékoztatta a hatóságot, hogy nincs olyan jogszabály, amely tartalmazna ilyen tilalmat. A szolgáltatásnyújtó ezért csak abban az esetben élhetne kifogással, ha zárható tárolót alakított volna ki a babakocsik biztonságos megőrzéséhez. Az eljárás során a felek nyitottak voltak az egyezség megkötésére. Az eljárás alá vont gyógyszertár képviselője elnézést kért a panaszostól, és ígéretet tett arra, hogy az egyenlő bánásmód érvényesüléséért mindent megtesz, és az üzlet kirakatából eltávolítja a diszkrimináló táblát. A kérelmező az eljárás alá vont bocsánatkérését elfogadta, és ezzel az ügyet lezártnak tekintette.